rólad ég. És annyi vér, a szabadság kovásza, posvány maradjon, kor elöntetén. Támadni kell mindig nagyobb körökben, életnek ott, hol már tírtetem, magát kiforja a csendes földjérömben. Légy hű, s bízz a jövődbe, nemzetem.
hát mellől nézni, a hallgató fenyegetően csöndes aladok. Nem akadt volna császári tiszt, aki ezt kívánja, de a hadsereg fél. A kivétlen dükkezét megkötözték. Levett láncaihoz a főfoglát, egy katonára vissza. Néhány lépésnyire egymástól sorbájtották őket a fal mellett. Lázár Vilmos! Dezső Piarisztit! És Felde József szemét bekötötték, de kis erdő kalapul megrázta a fejét. Látni akarom a gyilkosaimat! Az elítéltek Feldedre rázkedtek. Fehér ingüket V-betű formában kigombolták és széthajtották. A fegyverek eldöntültek. A holttesteknek a délutáni órákig kivégzésük színhelyén kellett maradni, de elrettentésül.
tábornok. Katona családból származom, Dömöcs alatt harcoltam. A nyomort, a politika elkölcstelenségét, a nemesség esztelenségét látva, lelkül ismertem felzúdult, s lelkemben egy jobb kor utáni vágy ébredt fel. Mit faragsz, Ács, mit faragsz, itt a késő éjjelen? Akasztófát faragok, holnap nézítsük majd ezen. Tiszta szent volt, harc előtt imádkozott mindenütt, s fölfeszítik reggelét, kiknek nincsen Isten. Nagy Sándor József, honvéd táborunk. Nemesi családom egykor gazdag volt, de örökségem nagysága pénzben nem kifejezhető, mert az a bátorság. Debrecenben huszárjaimmal 5 órán át álltunk jelen a 10-szeres túlerőnek. Utolsó harcomon is megőrzöm csak a kiáltásomat. Éljen a haza! Mit maradsz, Ács, mit maradsz, itt a később éjjelen? Akasztófát faragok, Nagy Sándor függ majd ezen. Honszerelmes nagy vitéz, a hazáért halni kész. Jaj, hogy itt előli meg a hazától gyülemész. Leiningen, Westerburg Károly gróf, honvéd tábornok. Német főrömesi család tagja vagyok, rokonaim tisztek a császár seregében, én pedig magyar tábornoki egyenruhámban várom a halált. 1844-ben nősültem meg, és feleségem magyarországi birtokán gazdálkodtam. Megszerettem a magyarokat. Hálát adok Istennek, hogy nem kell meggyőződésem, és Magyarország ellen harcolnom. Életem, házasságom nagyon boldog volt. 33 éves vagyok, feleségem pedig 23 évesen lesz özvegy. 2 gyermekünk marad Árván után. Csak bátorság, Isten nem mondja el az igaz ügyet. Mit faragsz, Ács, mit faragsz, itt a késő éjjelen? Akasztófát faragok, Leiningen fut majd ezen. Fejedelmi sarjadék, büszke, nemes, lovagi. Nyilkos kézzel fordja meg, holnap a sehonnai. Aulik Lajos, honvéd tábornok. Német vagyok, de magyarra esküdtem. Sajnos nem tudok magyarul, de mindvégig hűséges maradtam a magyar törvénykönyvetett esküdhöz. Katonáim élete mindennél fontosabb nekem. Harcunk a szabadság harca az elnyomás ellen. Győzelmeink a világszabadság előszerei. Mit faragsz, Ács, mit faragsz, itt a késő éjjelen? Akasztófát faragok, ahol itt függ majd ezen. Csupa ember szeretet, szíve olyan fenndobog, s víradóra megölik, embertelen sarnokok. Damjanics János, honvéd tábornok. Szerb katona családban születtem. Katonáimat, a veres sikkásokat számtalan győzelemre vezettem. Árulunk, hítszegük adtak török lábammal az ellenség kezére. Mindenség ura, hozzád fohászkodom. Te vezettél atyám a csatákban, a te védelmező karod segített. Oltalmazd meg szegény, szerencsétlen hazamat a további veszedelemtől. Áld meg aradot, áld meg a szegény, szerencsétlenségbe süllyedt Magyarországot. Te ismered, uram, az én szívemet, és egyetlen lépésem sem ismeretlen előtte. Azok szerint ítélj fölöttem kegyesen, s engedje túl világon egyes elfogadást találnom. Amen. Mit faragsz, Ács, mit faragsz, itt a késő éjjelen? Akasztófát faragok, Damjanics függ majd ezen. Minden lépte diadal, babérokban járt a víg, s a gyávák kikszaladta, holnap a hőst felkati. Bécsei Károlyról, honvéd tábornok. Pesten születtem, főnemesi családban. Apám, a nemesi testőrség kapitánya, feltábornok, titkos tanácsos, édesanyám pedig hercegnő. Császári család megfordult tőle. Hajnal, származásom és katonai győzelmeim miatt különösen így gyűlöl engem, ezért végig kell néznem minden társam kivégzését. Elbúcsúzni már senkitől sem tudok. Rettenetes végignézni a halálukat, de bízom benne, hogy életük is és haláluk is például szolgál jövendő koroknak. S lesz még nemzete hazám!
Első között a sorban, vászundagad, hajunk, előre megy.